A szerb államfő a sajtótájékoztatón elmondta, egyeztetett Siniša Mali pénzügyminiszterrel és Ana Brnabić kormányfővel az emelések kapcsán. Megállapították, hogy nincs szükség a költségvetés módosítására a növelés érdekében. Hozzátette, hálás a nyugdíjasoknak, hiszen ők voltak azok, akik eddig a legjobban hittek a reformokban. Smatramo da ti ljudi moraju i najveći je broj takvih ljudi, negde oko 1.152.000 ljudi. Dakle, ti ljudi moraju da osete boljitak. Ti ljudi su dali najviše za našu zemlju svojom trpeljivošću i strpljenjem i oni su imali najveće poverenje u svoju državu. Ako hoćete, oni su verovali da teške reforme donose rezultate. Neki drugi nisu. Vučić egyúttal bejelentette, hogy az év végéig legkevesebb 8-9 MiG-29-es vadászgép őrzi majd az ország légterét. Hozzátette, a katonai erők és a Kragujevaci fegyvergyár alkalmazottainak munkájával is meg van elégedve. Svakako više od milijardu sa onim što dobijamo na različite načine, ali dobro, takva su vremena i kao što vidite, mi time pomažemo, jačamo i svoju odbrambenu industriju, ali kupujemo ono što mi nismo u stanju da obezbedimo. I nastavit ćemo sa tim. Az említett katonai befektetéssel Szerbia az egyik legnagyobb beruházóvá vált a régióban, ami a korszerűbb haditechnikai fejlesztéseket illeti, tette hozzá a szerb köztársasági elnök.